Az izlandi zúzmó, vagy más néven izlandi moha, a lombos zúzmók elterjedt fajtája, ami leginkább hegyes vidékeken terem előszeretettel. A zúzmók algából és gombákból állnak, amelyek kölcsönösen segítik és támogatják egymást, így felerősítve olyan jótékony hatásokat, amelyek még az emberi egészséget is támogathatják. A kutatók jelenleg úgy gondolják, hogy az izlandi moha a legelső zúzmó volt a történelem során, amit az emberek táplálékul is használtak. Az európai népi gyógyászatban évszázadok óta alkalmazzák, elsősorban köhögés és egyéb légúti betegségek kezelésére. Érdekessége, hogy régebben a szoptatóanyák is rendszeresen használták, mivel természetes módon serkenti a tejáramlást, és rendkívül tápláló élelmiszer lehet a kicsiknek. De vajon hogyan fejti ki az izlandi zúzmó jótékony hatását? Milyen területeken használható? Videónkban most ezekre a kérdésekre fogjuk megadni a válaszokat, de mielőtt rátérünk a részletekre, kérlek dobj egy lájkot és iratkozz fel csatornánkra. Az izlandi zúzmó hatásainak megismerése előtt mindenképpen érdemes lehet néhány szót ejtenünk a nevéről, hiszen jogosan merül fel a kérdés. Miért pont Izland? Az zúzmók tápanyagait a környezetükből nyerik, és nagyon könnyen szennyeződnek. Azonban Izland az egyik legkevésbé szennyezett országként van számon tartva világszerte, így ideális környezetet biztosít az ottani zúzmók számára. Sajnos az európai zúzmók nagy részét a Csernobili atomerőmű baleset rendkívüli mértékben beszennyezte, azonban Izland továbbra is biztonságos hely maradt a kitűnő minőségű és hatású zúzmók tenyésztésére. Most, hogy megismertük ennek a csodálatos növény nevének az eredetét, ideje, hogy rátérjünk az egészségünkre gyakorolt jótékony hatásaira. Az izlandi mohában nagy mennyiségben megtalálható fő kémiai vegyület a lihenin. A lihenin, vagy más néven lihenan, vagy mohakeményítő, egy összetett glükán, amely bizonyos zúzmófajokban fordul elő, többek között az izlandi zúzmóban is. Amikor ez a vegyület forrás alá kerül, úgy nyálkaszerű anyaggá alakul át, amely képes különösen megnyugtatni a légutakat és az orrjáratokat irritáló nyálkahártyákat. Ezen kívül összetett poliszaharidokat is tartalmaz, amelyek immunstimuláns hatásokkal rendelkeznek, és különösen hasznosak a hurutok ellen és a száraz kőgés csillapítására. Nem utolsó sorban rendelkezésre álló kutatások már azt is igazolták, hogy az izlandi zúzmó erőteljes antibiotikumként funkcionálhat, köszönhetően annak, hogy magas zúzmósav tartalommal rendelkezik, ezek a jótékony növényi anyagok pedig hatékonyan segíthetnek a különböző vírusok és baktériumok leküzdésében. Azonban az izlandi zúzmó jótékony hatásait még nem érnek véget. További egészségünkre gyakorolt hatásai közé sorolható, hogy képes serkenteni az emésztőenzimeket és fokozza a szervezet tápanyagfelvételi képességét, miközben önmagában is rendkívül tápláló. Sőt, a már korábban említett magas nyálkatartalom az emésztőrendszerben és a belegben is kifejti nyugtató hatását, ami segít enyhíteni többek között a gyomorhurut, gyomorfekély és a krónikus emésztési zavarok kellemetlen tüneteit. Végezetül hasznos lehet még a paraziták által okozott emésztési rendellenességek kezelésénél is, mivel képes kíméletesen kiűzni a bélférgeket. Összefoglalva az izlandi moha olyan tüneteket képes hatékonyan és természetesen kezelni, mint a száraz köhögés, étvágytalanság, megfázás, láz, emésztési zavarok és a tüdővel kapcsolatos betegségek. Ezen kívül hatékony lehet még a vese és hólya problémák esetében, valamint támogathatja a sebgyógyulást, közvetlenül a seben történő alkalmazás esetén. Végezetül azonban fontos megemlítenünk, hogy az itt felsorolt jótékony hatásokkal kapcsolatban még nem születtek átfogó kutatások és tanulmányok, amelyek igazolnák, hogy az izlandi moha az említett területeken valóban jótékony segítség lehetne. Viszont rengeteg olyan esetről számoltak be, amelyekben a felhasználók valós pozitív eredményeket tapasztaltak. Utolsó részben ejtsünk néhány szót a lehetséges mellékhatásokról. Az izlandi moha rövid ideig történő fogyasztása az emberek túlnyomó többségénél teljesen biztonságos, azonban nagy mennyiségben történő fogyasztása semmiképpen sem ajánlott, így minden esetben fontos, hogy betartsd a vásárolt készítményen feltüntetett irányadó mennyiséget. Összefoglalva elmondhatjuk, hogy az izlandi zúzmó egy kiváló és természetes megoldás lehet a hurutos és száraz köhögések kezelésére,
Azonban rendelkezik olyan jótékony hatásokkal is, amiket a jelenleg rendelkezésre álló kutatások még sajnos nem igazoltak, de reméljük a jövőben ez hamarosan megváltozik. Röviden, ha szeretnéd gyorsan és hatékonyan csillapítani köhögésedet, akkor bátran ajánljuk, hogy próbáld ki az izlandi mohát. Videónk végéhez érkeztünk, és ha úgy gondolod, hogy tetszett, amit láttál, hallottál, akkor kérlek ne felejts el feliratkozni csatornánkra, lájkold videónkat, és bátran oszd meg barátaid között is. Köszönjük megtekintésed, hamarosan újra találkozunk!